Üdvözlöm, itt én Wasabi202 vagyok, és ez itt a következő videóm ebből a játékból, ahol szeretném bejelenteni, hogy megvan a saját skinem. Összegyűjtöttem a 200 aranyat, és emiatt le tudom cserélni ezt az egyébként jól kinéző GIF skint a sajátomra, ami itt is van. Beküldtem, és akkor körülbelül egy nap eltelt, mire ugye elfogadták, tehát hogy az összes ilyen saját skint átnézik, hogy ugye nem valami csúnya dolgot tartalmaz-e, de az enyémet elfogadták, és emiatt ki tudom választani, gyerekek, itt van az én kis skinem. Végre megvan. Az előző, ezzel a játékkal kapcsolatos videó alatt többen írtátok, hogy a Hunger Games az talán valami olyasmi, hogyha meghalok, akkor rögtön kiesek véglegesen, és ebben igazából látok is lehetőséget, tehát ki is próbálhatom igazából. 10 másodperc múlva kezdődik, és egyébként így belegondolva tényleg az lehet, hogy kiesek, mert a Hunger Games az erről szól, mindenki egyszerre kezd, mindenki ugyanolyan eséllyel, és hát csak egy maradhat. Meg is nézzük, hogy igazából remélem, hogy elég hamar nem fogom meglátni azért, hogyha meghalok, akkor teljesen kiesek. Tehát, hogy én szeretnék előtte megölni embereket. Ugye az egyik napi questem az még mindig az, hogy öljek embereket, és már azért pár megvan. Nem sok ilyen, max 1-2, vagy ilyen 2. Ó, kaja. Menj innen, és akkor most megeszlek. Nem, nem? Patrick Hun? Ott egy magyar gyerek. Eléggé random, így találkoztam egy magyarral, de akár mégis ehetném, hogyha már ugyanabból az országból származunk, de nem. Patrick Hun sajnos gyorsabb nálam. Tehát, hogy egy kicsit már gyűjtögettem azért ugye napig veszem be killeket, és nem mondom, hogy jól haladok, de úgy már kicsit közelebb vagyok a teljesítményhez, tehát ugye eléréséhez. Wasabi, te vagy a legjobb. És ez a magyar gyerek még ismer is engem. Gyere ide, muja. Egyébként nem jó látni, hogy így növekedik a skinem, tehát ez valahogy is sokkal jobb érzés így játszani, hogy a saját skinem van, és tényleg az én kis profilképemet használom így a játékban, és nem tudom, ez ilyen kis egyedi érzés, és nekem tetszik. Az, hogy még nem haltam meg, egyszerre jó, és egyszerre rossz egy kicsikét. Mert igazából tényleg szeretném megtudni, hogy pontosan mit tökör ez a játékmód, de egyszerre azért örülök, hogy még nem haltam meg, és nézzétek meg, negyedik vagyok, olyan gyönyörű, hogy növekedik a skinem, ezt tudom, mondtam már, de... Tényleg jó ez is a saját skinemmel játszani. És már harmadik vagyok, pedig még szerintem nem is ettem meg senkit, de hol van mindenki? Azta! Van térkép, ez eddig is volt, vagy... És melyik vagyok én? Hát akkor a fehér, gondolom. Hát akkor ugye elindulunk, hogy a citrom meg a narancsárga közelébe. Oké. Igen, szerintem tényleg kiestek az emberek, akik meghalnak egyébként, mert egyre kevesebben vagyunk, tehát hogy ennél már 10 ember sincs, tehát hogy oké, kiderítettük, gyerekek, aki meghal itt, az teljesen kiesik. Oké, kiderítettük, hogy mire való a Hunger Games, de én most eljöttem a sima free-for-all játékmódba. Van egy új pusztrom is egyébként, azt hiszem egyik achievementért kaptam, de lehet, hogy vásároltam, igazából nem vagyok teljesen tisztában vele. De a lényeg, hogy ez talán egy kicsit még jobban használható, mint az előző, ami ugye fél centivel arrébb rakott konkrétan, tehát hogy annyira azért az nem jól használható. Ez viszont 20%-kal megnöveli a gyorsaságomat 5 másodpercig. Ezt ki is próbálom, megnyomom az F-et most. És... hát biztos gyorsabb lettem 20%-ig. Kicsit érezhető is, de... mindegy, jó ez. Ezzel legalább látom, hogy azért van haszna, tehát hogy ezt el tudom képzelni, hogy valamikor használom, és esetleg meg is ment, tehát hogy... ó, szép volt. Igazából nem gondoltam volna, hogy ezt megeszem, és szerintem ő is úgy gondolta, hogy hát, ő még nem tud megenni, nem elég nagy hozzá, de bizony az voltam. Nyam, még egy gyereket megettünk. Oké, szépen gyűlnek a kis killek a questembe, és szerintem rám fog rohamozni ez a gyerek. Miért hívom rohamozásra? Tehát, hogy lehet, kicsit sok volt a TF2 mostanában. Gyere, még egy... ó, megmentette magát a gyerek, bár mondjuk nem. Csak egy kicsit késleltette a halálát. Öljétek meg, menekülni próbál. Meg tudom menni ezt a Feng Shui gyereket? Nem vagyok biztos benne, és kicsit gyorsabb is nálam, úgyhogy lehet, ez ki sem fog derülni soha. Ingyen, kaja. Mindenki olyan gyors. Csak kétféle szerver van, az egyik, ahol mindenki sokkal nagyobb, mint én, és a másik, ahol mindenki sokkal kisebb, mint én, és emiatt gyorsabb is, tehát hogy soha nem lehet megenni senkit. Egyre jobban csúszok vissza a ranglistán, valami negyedik is voltam, már csak 9. vagyok, előbb még 11. se voltam, tehát hogy értitek. Lényeg, hogy egyre jobban csúszok vissza, és nem tudok megenni senkit, mert mindenki olyan kis pici és gyors. Ez a gyerek meg rám fogja vetni magát, figyeld meg. Nem? Oké, pedig én a helyébe rám vetettem volna magam. Ó, nyam. Hogyha meghalok, akkor majd megnézem. Ó, azt a mekkora lett az a gyerek itt alul. Tehát, hogy valaki gyorsan meg tudott lenni. A lényeg, hogyha meghalok, akkor majd megnézem, hogy áll a kis napi küldetésem, mert tegnap ugye mondtam, hogy szereztem már bele egy pár pontot, de úgy vettem észre, hogy valami nem számolja. Remélem, hogy egy kicsit késleltet volt, vagy ilyesmi, de tegnap valamiért nem nőttek a számok a napi questeimért. Az a gyerek, az XP team az nagyon-nagyon megszívta most, nézzétek meg. Ups!
Hát az... téged meg tudlak enni? Nem, nem. Sajnos nagyjából ugyanakkorák vagyunk, úgyhogy ez most nem jött össze, pedig azért a szép falat lett volna, és... De én miért? Mitől függ, hogy mikor durranunk szét azon a cuccon, és mikor nem? Tehát olyan nagyon sokkal nagyobb nem voltam annál a gyereknél, aki keresztül ment rajta, és semmi baja nem lett belőle, úgyhogy... Aj. És újrészt spavnolnak ezek a kis rohadékok. Ez a gyerek nagyon-nagyon próbálja is megenni a kisebb részeimet. Úgyhogy túl kéne élni, amíg belém nem olvadnak, és aztán visszafordulni is gyorsan. Oké, ez volt a terv. Gyorsan, oké. Elég szépen. Ne bánts. Jajajaj, itt lesz a végem. F. Én elhasználtam. Gyerekek, lehet, hogy pont a potion nem mentett meg engem. Gyerekek, ezt is megéltük. Azt a mindent. Köszönöm szépen, potion, hasznos voltál. Most pedig szépen megpróbálom megen... Oké, akkor nem. Akkor megyek, nyugi, nem kell itt rögtön balhét csinálni ebből a dologból. Na, egész szépen növekedtünk. Már ötödik vagyok, és még többet akarok enni. Akár téged is megesztek, mondjuk nem, őt nem tudom valószínűleg, mert nagyjából ugyanakkorák vagyunk. De nem baj, gyerekek, most már sokkal több emberre tudunk vadászni. Ott egy láda. Hallod? Ilyen ládát kaptam már egy másik játékmódban, de akkor úgy tűnik lehet találni is. Tehát, hogy ilyet még nem találtam egyszer se, de most megtörtént, úgyhogy tudjuk, lehet ládát találni. Akkor gondolom, ha meghalok, akkor majd kinyithatom, és lesz benne valami random potion, vagy pénz, vagy ilyesmi, és... Jó lenne, hogyha kapnék még ilyen speed potion-t, mert ez, ahogy láttuk előbb, azért használható. Tehát, hogy ennek van értelme, ebbe látok lehetőségeket. Ó, mennyi kaja lehetőség. Kivessem magam rá? Nem, az nem biztos, hogy azért annyira jó lenne. Tehát, hogy egy nagy sejtként sokkal biztonságosabban érzem magam, mint sok kicsiként. De mondjuk jó. Jaj, nem ezt akartam. Véletlenül eltettem a gyereket. Akkor hogy kell szétválni? Mindegy, most nem próbálkozunk. Most... Jaj. Anonymous gyerek az nagyon becsapódott ide is. Valakit elég gyorsan elfogyasztott. Akkor egy kicsit arrébb megyek, és például ilyen kisebb kis Petrux Dead nevű gyerekeket próbálok megenni, de nem tudom, mit csinált egyébként, tehát hogy mik történnek ezen a szerveren. Most ki fogom próbálni, hogy kell pontosan kivetni magam valakire. Tehát szerintem nyomva kell tartani a bal klikket, de ez nem biztos. Ő nem éri meg. Kivetném magam rá, akkor szerintem meg is enne, tehát hogy az előző videóban láthatátok, hogy ez hosszul el, de akkor szerencsére én voltam a megevő fél. Ó, mondjuk az a gyerek. Ha az a gyerekhez valamennyire közel kerülök, akkor én... Úgy. Nem jött össze. Hogy kell? Halad a dupla véseteti? Mi történik? Hogy kell kivetni magam? Ó, dupla klik. Assza mindenit. Hogy felejthettem el ezt? Mindegy. What? Igazából, ha nem vetettem volna ki magamra, akkor meg is ettem volna. Tehát, hogy ez így elég furcsa volt. Kicsit várok, amíg úgy egybeolvadnak a sejtjeim, mert azért ez így nem annyira biztonságos. Még kisebbeket még mindig el tudunk kapni elég jól. Mondjuk annyira azért nem. Akkor így. Haha, szevasz. Nyam. Oké, sikerült elkapni a gyereket. Téged is. Haha. Hatodik vagyok. Előbb kicsit visszacsúsztam, de ezzel a kivetődéssel tényleg le tudok vadászni mindenkit. Mondjuk őt azért nem. Őt azért annyira nem. Ne, meg a kisebb darabjaimat. Tényleg nekem azokra még szükségem van. Én azokat még szeretném magamban tudni. Oké, hát ez nem jött össze, kis barátom. Ó, hát azért mégiscsak valamennyire összejött neki. Tehát, hogy... Nem. Aj. Ne, mi történik? Most mindenki megszívta itt. Mindenki elkezdte lövöldözni a darabjait, én is, és valahogy senkinek nem jött össze az, amit akart. És hát végül így itt maradtam egy kisebb kis darabbal, és hát annyira ez így nem jó. Hát ez a gyerek beafkolt, vagy csak laggol, nem tudom. Lényeg, hogy én meg fogom enni, hogyha még egyszer megállt. Tehát, hogy én itt vagyok mögötted is, egyetlen hiba is, meg ez... Oké. Kicsit megijedtem, hogy most meg fog enni, de nem lett elég nagy szerencsére. Jelzem, hogy a videó elejé óta még mindig nem haltam meg. Tehát, hogy még nincs meg az aranyláda, sem mind aranyláda. Tehát, hogy a sima láda sincs meg, mégis XP-t sem kaptam, semmi. Ez még ugyanaz az élet, amit elkezdtem a videó legelején. Tehát, hogy ez... Jó. Csak kellett mondanom. Még kinyitjuk ezt a ládát is. Gravitáció potion, ez nem tudom pontosan micsoda, de meg is nézhetjük igazából, és elértem a 10-es szintet, király! Megnézzük, ez pontosan micsoda. 20%-kal messzebbről tudok enni 8 másodpercig, ez igazából ilyen nagyon-nagyon szoros harcoknál jól is jött, úgyhogy igazából ennek is örülök. Remélem tetszett a videó, sziasztok!